Köszöntöm a kedves nézőket Dunakeszitől Révkomáromig, Győrtől a kanadai Townsendburgig. A világ szédületes sebességgel változik körülöttünk. Szudánban népszavazást tartottak a déli kisebbség elszakadásáról. Afrikában egy kisebbség szavazhat arról, hogy elszakad-e a többségtől. Bezzeg Európában nem. Talán ezért tartja embargó alatt Szudánt az Európai Unió. Nehogy a barbár afrikaiak példája átragadjon a liberális demokrata Európára, ahol az évszázados euró-antanti uralmat megtörné, ha mondjuk a magyarok a szudáni négerekhez hasonló jogokat élvezve szavazhatnának Erdély, a Felvidék, Kárpátalja vagy a Délvidék elszakadásáról. Ám ettől nem kell félni. Az Európai Unió és az Európát fasizáló liberális uralom olyan jogokat nem enged a magyarságnak, mint amilyeneket az afrikai törzsek élveznek. A náci liberálisok kötődnek a népirtó Benes dekrétumhoz, a rasszista szlovák nyelvtörvényhez, tiltják a magyar autonómiát, és mindenhez asszisztálnak, ami magyar ellenes, antant hagyomány. Ma már Szudánban is nagyobb szabadság van, mint az Európai Unióban, pontosabban az Euró-Bantusztánban. Az Európai Uniót viszont fölvásárolja Kína. Kína, amely már az Amerikai Egyesült Államokat is a zsebében tartja. Most a kínaiak az EU megvásárlásába kezdtek. Már is megvették Portugáliát adósságostul. A Kelet-Európát lefosztó és abból már alig profitáló Nyugat-Európa rettenetes hiányát és az EU adósságát Kína szép lassan fölfalja. Persze nem ingyért. Az európai liberális fajzat pedig készülhet, mert az ősi kínai recept szerint kitűnő pekingi kacsa lesz belőle, szecsuáni jólelkek számára. Ezenközben az Amerikai Egyesült Államok adóssága átlépte minden idők rekordküszöbét, már meghaladja a 14 000 milliárd dollárt. Szorozzák be 200-zal, és megkapják forintban. Ilyen összeg nincs is, csak virtuálisan. Minden egyes amerikai polgárra, koldustól a milliárdosig több mint 45 000 dollárnyi adósság jut, ami majdnem 10 millió forint. Az amerikaiak magas életszínvonalát, alacsony üzemanyagárát, iraki, afganisztáni és egyéb háborúit, Izraelnek, Egyiptomnak és más pénznyeldéknek adott milliárdjait részben a Fed, a szövetségi jegybank által fedezetlenül nyomott dollármilliárdokból fedezik, részben a külföldiek kezébe adott amerikai állampapírokból. Kína, Japán, Korea, Tajván, Brazília és a többiek ma már az általuk megvásárolt amerikai állampapírok révén az Egyesült Államok valódi birtokosai. De kénytelenek hízlalni az amerikai bölényt, hogy hasznot hajtson, hogy visszatérítse a belé fektetett bizalmatlanságot. De például Kína hamarosan olyan helyzetbe jut, hogy eljátszadozhat a New York-i tőzsdével, mert visszadobva az amerikai állampapírokat, pánikot idéz elő, hiszen akkor mindenki igyekszik majd megszabadulni, még áron alul is, drága USA bumáskáktól, hogy még többet ne veszítsen. És a pánik bizony nagymester, nagyobb, mint a szabadkőműves páholyok nagymesterei, és a Fed fedezékében lapuló dollárgyártók. Tell him sorry to bother him. My Garmin's out there. Oh, come on, come on, come on! Come on! Go, go, go!
Ennyit világunk állásáról, és akkor mai témánk. Tavaly egy kedves, hűséges kaliforniai nézőm hívta fel a figyelmemet erre a könyvre. Címe magyarra fordítva Kémkedések és különleges megoldások az afganisztáni frontvonalakon, és hadiösvény a győzelemhez. Fekete szív hadművelet. Szerzője Anthony Shaffer alezredes. A könyv az Amerikai Egyesült Államokban jelent meg pár hónapja. Shaffer alezredes, aki ma már csak nyugalmazott alezredes, és örülhet, hogy egyáltalán nyugalma van, mert nyugodhatna békében is ezek után. Szóval Shaffer alezredes könyvét nagyapjának ajánlotta. A nagyapu a II. Világháborúban szolgált, majd családja megsegítésére fordította minden erejét. Ha ő nincs, írja Shaffer alezredes, nem lettem volna képes azokra a dolgokra, amelyeket tettem. Nagyapám úgy halt meg, hogy sosem tudta meg. Én titkos ügynök vagyok. A szerző, Anthony Shaffer katona családban született. Szülei révén megjárta Európát, ismerte az amerikai helyőrségek életét. Portugália különösen a szívéhez nőtt, és mint fiatal az alkoholt és a kábítószert szinte kötelezően megismerő amerikai katonacsemete került a titkosszolgálatok látókörébe. Magyarán beszervezték. Neki pedig tetszett a titokzatos munka. A CIA, a legismertebb amerikai titkosszolgálat képezte ki. Aztán a mintegy fél száz amerikai titkosszolgálat közül a CIA-val vetekedő, ám árnyék munkája miatt kevesebb figyelmet kapó DIA, Defense Intelligence Agency, a Védelmi Titkosszolgálat vezető beosztású ügynöke lett. A DIA, a Pentagon, az amerikai hadügyminisztérium és hadsereg katonai hírszerző hivatala. A külföldi hadműveletekben sokkal nagyobb úr és inkább járatos, mint a CIA vagy az FBI és a többi. Shaffer alezredes több mint negyed századot töltött titkosszolgálati akciók lebonyolításával. Munkásságát a hadsereg az Amerikában nagyon rangos bronz csillaggal jutalmazta. Később ebből is baja lett, saját titkosszolgálatánál. Shaffer alezredest ugyanis már jóval könyve megírása előtt eltávolították a katonai hírszerzéstől. Mi több, meghurcolták, még mielőtt megjelent volna ez a könyv. És hogyan, milyen formában jelent meg a könyv? Nézzék, tudjuk, az Amerikai Egyesült Államokban hihetetlen szólásszabadság van. Sajtószabadság, véleményszabadság. Ezt erőltetik rá más országokra, nemzetekre, földrészekre. Hát a feketével kihúzott sorok a cenzúrától származnak. Mert az USA olyan szabad ország, hogy még a cenzúra által meggyalázott művek is megjelenhetnek. A sajgó szabadság jegyében. Miután az alezredes túlélte a fenyegetéseket, és a kiadó is ragaszkodott a kiadáshoz, a Shaffert elbocsátó katonai hírszerzés követelte, hogy átnézhesse még a megjelenés előtt egykori munkatársa visszaemlékezéseit, és a nem tetsző részeket kihúzhassa. 1848. március 15-én Petőfiék ugyebár felháborodva kiáltottak föl, amidőn a 12 pont kinyomtatása végett valaki a hivatalos eljárást javasolta. Cenzorhoz nem megyünk, kiáltottak föl haragosan Petőfiék. Nos, Shaffer alezredes és a Thomas Dunne Books kiadó, illetve a St. Martin Press New Yorkban jobbnak látták a cenzorhoz menni. Szeptember 11-e óta az Egyesült Államokban andropovi szigorúsággal kezelik a demokráciát. Végül a szerző és a kiadó elfogadta a demokratikus, liberális, sajtó- és véleményszabadságpárti cenzor által kiretusált mondatokat, bekezdéseket, féloldalakat. Mert legalább az igazság, ha megcsorbítva, megcsonkítva is, valamennyire kijutott a szabadság a liberalizmus őshazájának közönségéhez és a nagyvilágba. A cenzúra pedig belement, hogy a cenzúrázott változat így, ahogy Mr. Cenzor kiadta szigorú kezeiből, mégiscsak megjelenhessék. Elvégre a szabadság, a liberalizmus őshazájában, Amerikában vagyunk. Merje valaki az ellenkezőjét állítani. No, de nem olyan naív ám a cenzor, mint amilyennek láthatnók.
Anthony Shaffer alezredes könyve már Barack Obama elnök idején jelenhetett meg, a demokraták uralta USA-ban. Obama ugyan sosem kételkedett szeptember 11-e hivatalos magyarázatában, ám nagyon ellenezte az iraki háborút. Jó részt ennek is köszönhette győzelmét a republikánus McCain fölött. És a demokraták közül többen igenis kifogásolták a merényletek fehérházi magyarázatait. Nem hitték el. Obama és a republikánus párt és a mögött álló erők persze, hogy nem érdekeltek a republikánusok visszatérésében. Nem, ők sosem leplezik majd le Busht, hogy ő szerveztette volna szeptember 11-ét világuralma érdekében. Hiszen Amerika világuralma nem csak republikánus, de demokrata érdek is. Azonban, hogy a Fehérházban és a Kongresszusban demokrata uralmat biztosítsanak, minden módon igyekeznek csipkedni a republikánusokat. No, nem a végső leleplezésig mennek el, mert az bizony Obama fejébe kerülne. Hiszen a merényletet követő olajszerzési hadműveletekben érdekeltek pártállástól és világnézettől függetlenül demokraták és republikánusok. És főleg a mögöttük álló, elnök csináló hatalmak. Obama számára életveszély volna kikezdeni ezt a hazugságot, a mítoszt, amelyre Amerika 21. századi kőolaj és ritka érc szerző politikáját építik. Nem, a demokraták csupán addig mennek el, hogy az emberek érezzék, valami még sincs rendjén szeptember 11-ével. Pár esztendeje Amerikában a szólás, a véleményszabadság és a liberalizmus őshazájában még kételkedni is üldözendő bűn volt. Ma már lehet beszélni szeptember 11-éről. Ezért engedte a cenzor Anthony Shaffer nyugalmazott, de hangsúlyozom, nem végső nyugalomra helyezett alezredesnek, a katonai hírszerzés bronzcsillagos hősének, hogy könyve, ha megtépázva is, de megjelenjék a liberális demokrácia őshazájában. Sok-sok érdekes részletet kicenzúráztak az afganisztáni akciókat illetően. Ám amit az alezredes szeptember 11-ével kapcsolatban írt, mind benne maradt. Kivéve, amit önmaga öncenzúrázott ki belőle, mert szereti a földi életet.
A szerző Scheffer alezredes visszaemlékezéseiben látszólag szeptember 11-e merénylet sorozatának hivatalos fehérházi magyarázatát erősíti az arab szál igazolásával. Ám a valóságban rettenetes dolgokra mutat rá. Ugye már a régi rómaiak is minden fontos esetnél azt kérdezték, kinek az érdekét szolgálja. Nem az volt a legfontosabb számukra, ki hajtotta végre. Mert vajon csak az a bűnös, aki a merényletet pénzért, fanatizmusból vagy hivatali kötelességből, esetleg halálfélelmében elköveti? Vagy az is bűnös, aki megszervezi, megrendeli, éppen a merénylőkkel ellentétes oldalról? Avagy tudomást szerezve a készülő akcióról hagyja, hogy a merénylők nyugodtan végrehajtsák ördögi tervüket, sőt, még segíti is őket. Akik pedig emberi becsületből, hivatali kötelességből, a törvénynek eleget téve igyekeznek megakadályozni a merényletet, nos, azokat a merényletet engedélyezők, nem gátlók, sőt hallgatólagosan támogatók félreállítják, halállal fenyegetik, hogy a merényletek mindenképpen megtörténjenek. A cél szentesíti az eszközt alapon. Hiszen kapóra jön egy terrorszervezet, egy terrormerénylet ahhoz, hogy a világot terrorizálhassa globális antiterrorista terrorizmusával az USA. Iraki kőolaj, afgán ritka fémérc az amerikai hadiiparnak, mindez nagyon kell. Persze úgy, hogy ne legyen azért túl sok halott. Az amerikai társadalom egy óriási ország számára 3000 halott rettenetes veszteség, de nem nemzetet térdre kényszerítő. Ellenkezőleg hadba szólító, fanatizáló. Már a Lusitania amerikai hajó direkt német tengeralattjárók közé küldése és elvesztése az első világháborúban, vagy Pearl Harbor készülő megtámadásának szándékos elhallgatása a másodikban Washingtonnak 2 világháborúba történő belépésére szolgáltatott ürügyet. Épp annyi volt a veszteség, amennyi még nem sokkolta túlságosan az amerikai társadalmat, nem kényszerítette térdre. Pár ezer halott, ugye ennyit elviselnek. Ahhoz viszont épp elégséges az áldozatok száma, hogy hadat üvöltsenek a gaztámadók ellen. A tömegek fanatizálásának a legjobb módja. Szeptember 11-én meghalhatott volna 30-40 ezer ember is az ikertornyokban, ha az állítólagos merénylők nem döntenek úgy, hogy a mellesleg szinte percenként induló járatokból a koraiakat térítik el, amelyek a még majdnem üres világkereskedelmi központot veszik célba. Reggel 8:30 körül még kevesen dolgoztak, és főleg csak harmadik világbéli takarítók, segédmunkások. Őértük nem olyan kár. És aztán a halottak között nagy számban voltak szegény, egyszerű New York-i tűzoltók, akiket nem avattak be, akik menteni próbáltak, de valami miatt a világ egyébként legjobban felszerelt épületeiben éppen akkor nem működtek a mobiltelefonok, és a tűzoltók, szegények nem tudták egymást értesíteni, mi történik a 101 néhány emeleten. Milyen szerencséje volt azoknak, akik aznap nem jelentek meg a munkahelyükön. Például pár ezer izraeli állampolgár hálát adhat a kinek is? A hirtelen megrendezett pikniknek. Fő, hogy hétköznap, munkanap, számukra messze New Yorktól pikniket rendeztek, és így megmenekültek. De elkerülte az épületet, bár oda várták, az angol királyi ház egy tagja is. Sőt, az akkori izraeli miniszterelnöknek is ott Manhattan pénzügyi negyedében volt a helye akkor. Ám hihetetlen szerencséjére mégis elkerülte a környéket. Anthony Scheffer amerikai alezredes, a könyv szerzője beépült a merénylők közé. Ismerte Mohamed Attát, a hivatalos magyarázat szerinti főmerénylőt, és az alezredes már egy esztendővel 2001. szeptember 11-e előtt figyelmeztette titkosszolgálati feljebbalóit a készülő merényletről. Innentől kezdve Scheffer hőssé válhatott volna. Hollywoodban filmet forgatnak róla, világkörüli élménybeszámolót tart. Még skandináv dinamitdíjas is lehetne. Ám ehelyett, de ne szaladjunk előre. Tudjuk, hogy a Pentagonba nem csapódhatott utasszállítógép,
Ezt egy biztonsági kamera rögzítette, mármint hogy egy kisebb tárgy, valószínűleg amerikai cirkáló szárnyas rakéta robbant az egyébként kiürített, felújítás alatt álló szárnyban. Megmagyarázatlan, még a hivatalos jelentésben is, miért, mitől omlott össze New Yorkban az ikertornyok szomszédságában álló 7-es épület. Ez a közel 50 emeletes kolosszus sok órával a világkereskedelmi központ elleni merénylet után. Mert a 7-es épületbe sem repülőgép nem csapódott, sem merénylet nem történt, ezt még a hivatalos jelentés sem tartalmazza. Akkor pedig mitől roskadt össze? Érthetetlen, hogyan tudott a két torony majdnem szabad esésben összeomlani, amikor fölül jóval korábban történt a robbanás, és az épületekben elvileg semmilyen robbanóanyag, robbanószer nem lehetett elvben. És végül mi történt a 4. géppel, amely valamitől fölrobbant a levegőben, de aztán még a földön is egy bombakráterszerű üreget hagyott maga után, holott addigra sok négyzetkilométeren kellett volna szétszóródniuk a roncsoknak. Akkor mégis mi robbant fel a földön? Netán belelőttek valamit, biztos, ami biztos alapon, hogy nyoma se maradjon a repülőgép roncsnak. Még jó, hogy titkos katonai zárt övezetben történt mindez, elzárva a nyilvánosság elől. A merénylet után a Pentagonban éppen a lerombolt szárnynál Anthony Sheffer ügynök véletlenül belebotlik a főnökébe, Donald Rumsfeld hadügyminiszterbe. Rumsfeld korábban Saddam Hussein támogatója Iránnal szemben, Saddam bagdadi vendége, a lezárt ajtóra mutatva azt kérdi, hogy mit hétfőn este 9:30-kor megtudják. Köszönöm megtisztelő figyelmüket Mohácstól Csömödérig, Almás Füzitőtől Piliscsévig. Viszontlátásra hétfőn!